az embernek vállalkozóként önmagát kell tudnia meghaladni ahhoz, hogyha a vállalkozását tudja fejleszteni. A rendszerek kellnek, és évente egyszer szükség van egy nagyobb stratégiai elvonulásra. Ez lehet egy egy-két napos elvonulás, ezt a kisebb cégek tulajdonosai csinálhatják egy mastermind csoporttal, valami hasonló vállalkozóval, de abban a pillanatban, hogy közepesebbé válik a cégük, és már van néhány középvezetőjük is a cégben, érdemes magával, tehát saját maguknak elmenni. Nagy szeretettel köszöntök minden nézőnket és hallgatónkat. A mai alkalommal Stipic Róbert, a Shopbuilder alapító tulajdonosa a vendégünk, és arról fogunk beszélgetni, hogy hogyan kezdte el az internetes vállalkozását még a 90-es években, és hogyan vitte sikerre, amit végül az egyik legnagyobb beszállítója vásárolt meg, a Biotechusa csoport, és arról is fogunk beszélgetni, hogy a mesterséges intelligencia, illetve az internet hogyan változik napjainkban. Robi, nagyon köszi, hogy elfogadtad a meghívásunkat. És köszönöm a meghívást. Köszi szépen. Egy kis kontextus a hallgatóknak, nézőknek, hogy mi azért egy néhány éve már ismerjük egymást. Először csak konferenciákon találkoztunk, egy rövid időt dolgoztunk együtt, és akkor egyre több közös kapcsolódási pontot találtunk a cégépítésben, a marketing területen, esetleg a viszkik és szivarok világában. Úgyhogy arra gondoltam, hogy mi lenne, ha ezeket összegyúrnánk. Olyan izgalmas beszélgetéseink vannak, hogy szerintem a sokakat érdekelne, és hát magunkat se fosszuk meg a földi örömöktől, úgyhogy majd egy kis viszkit, meg talán még egy szivart is gyújtunk majd legyen hozzá. Így. Beszélgetés indítónak egy kicsit helyez minket léci kontextusba. Valamikor a 90-es évek közepén kezdtél el internet vállalkozó lenni. Hogy jött neked ez az egész, és milyen volt az internet, meg az internetes kereskedelem kezdeti világa? Nagyon messzire kell visszanyúlnom. Én 93-ban programozóként dolgoztam egy Next Software Kft. Nevű cégnél, és nagybátyámnak volt egy kis ilyen fitnessbolt vállalkozás a Szegeden, én pedig ettől a cégtől pont elmenőbe voltam, hogy saját lábra álljak és saját programozó vállalkozást nyissak, és kapura jött az, hogy a nagybátyám lehívott bennünket Szegedre, hogy a feleségem nem segítene ebbe az ő kis boltjának a boltjába, mint alkalmazott, és hát két dolog derült ki. Az egyik, hogy ekkor a feleségem 7 hónapos terhes volt, és hogy ennek amikor ennek majd így vége lesz, akkor ugye ott lesz egy kis szünet ebben a boltvezetésben. Ez az egyik. A másik meg, hogy a nagybátyám nagyon rossz üzletember, úgyhogy ahogy ő azt a boltot vezette, az úgy nem nagyon fog menni. És én egy ideig együtt csináltam a programozást és ennek a kis boltnak a vezetését. Egyrészt beleszerettem a táplálékkiegészítőkbe, vitaminokba, az összes ezzel kapcsolatos és felelhető magyar szakirodalmat elolvastam, majd elindultam külföldre, hogy hogyan lehet ehhez több információt szerezni még külföldről, és nekem Szegeden a Tiszanet Kft-nél a 3-as számú ügyfélkártyám volt, mert abban az időben nem volt még vidéken rendes internet, hanem betárcsázós internettel budapesti számot kellett hívni, tehát a távolsági hívásnak a telefonszámlája ment a telefonszámládon, és az éjszakai telefonálás viszont olcsóbb volt, úgyhogy egész éjszaka interneteztem, és nappal meg ezt ki kellett valahogy pihenni. És ott akadtam rá először egy Kadabra nevű weboldalra, ez az Amazonnak az elődje, és rendeltem néhány ilyen antikvárium, nem máshol be nem szerezhető könyvet. És eltelt egy 3 hónap, és ezek a könyvek Amerikából megérkeztek, illetve a postás jött egy értesítővel, hogy Stipic úr, önnek csomagja érkezett külföldről, fáradjon be a főpostára személyesen átvenni.
És így szögetődött a fejembe, hogy ha ez az internetes kereskedelem Amerikában így működik, akkor előbb-utóbb egyszer majd talán ez itt nálunk is. Ha a vitamin biznisz Amerikában úgy működik, ahogy már akkor működött, akkor ennek a kettőnek így lehetne valami közös metszete, és akkor úgy gondoltam 97 tájékán, hogy kellene csinálni egy webáruházat. És az első webáruházunk az egy olyan webáruház volt, hogy nem volt hozzá szerveren futó PHP-s webáruház motor, hanem a böngészőnek a memóriájában, JavaScript-be volt a kosarat gyakorlatilag, és akkor a végén egy e-mailt tudtál elküldeni, amikor összeszedted a termékeket egy HTML oldalból, akkor a végén egy e-mailbe tudtad elküldeni a megrendelést, és ezt összeraktam, hetente frissítettem az árakat rajta, meg raktam fel az új termékeket, és hát csodák csodájára nem rendelt senki. Vagy hát egyszer csak bejött az első rendelés, de látszott az, hogy azért a kisbolt Szegeden az sokkal jobban prosperál, mint az internet. Mondták, hogy Robi, nem vagy normális, sose fog működni, de mondom, egyszer majd meglátjátok, hogy fog. És hát akkor szép lassan az kiderült, hogy ehhez kell tartalmat gyártani. 97-ben jegyeztem be az első doménemet, a dataobjekt.hu-t. Ez ugyanaz az év, amikor a google.com-ot bejegyezték, ezzel egyszer egy varsói Google látogatáson találkoztam ezzel a ténnyel, és mondtam, hogy de az enyém 2 hónappal korábbi. Hát az látszott, hogy abban az időben, ahol még betárcsázós internet volt, valami más, tehát először hogy rá kell venni az embereket arra, hogy egyáltalán ezt a testépítő témát fogyasszák, olvassák, úgyhogy eldöntöttük, hogy csinálunk egy testépítő, egy online testépítő magazint, ez lett a body.builder.hu. Később a shopbuildert, shop.builder.hu alatt tettük emellé, és 2000-től 2020-ig üzemelt azzal a sárga háttérrel, amit egy Mácsák nevű programozó talált, vagy egy designer talált ki hozzá. Nagyon sokáig azzal az Antonis logóval. És hát nyilván a tartalom mellett még egy fontos marketing eszközünk volt a feliratkozók gyűjtése, aki talán néhányan lehet, hogy emlékeznek rá, akik olyan régóta foglalkoznak testépítéssel, hogy volt egy ilyen CD-s, DVD-s katalógusunk, amit regisztrációért cserébe küldtünk el ingyen, és ezen 50 000 testépítő kép volt, meg az összes cikkünk, amit addig írtunk, meg tehát így internet előfizetés nélkül lehetett otthon egy CD-ről vagy egy DVD-ről böngészni. És te ezt akkor tudtad, hogy ez egy csali? Igen. Gyakorlatilag 500 forintért vettem egy címet. És akkor ezt te megtervezted, hogy a funnelbe akarom a töltsér tetejét tölteni, kell egy csali, kitaláltatok mire. Még nem volt ez a fogalom meg, hogy csali termék. Aha. De hogy igazából igen, de gyakorlatilag ez volt, igen. Ösztönösen. Aha. Tök jó. És milyen forrásból szereztetek még forgalmat, nem tudom, a 90-es évek végén, 2000-es években? Ugye akkor az internet még nagyon sok változással ment. Hát az internet szerintem az első időszakban sehogy, tehát ilyen szóbeszéd útján, mert induló vállalkozásként ott nem is létezett még nagyon ilyen, hogy reklám, meg ilyenek, viszont elkezdtünk eljárni versenyekre, ez a CD, ez egy ilyen sík dolog lett, hogy kinek van már ilyen, kinek nincs, elkezdték keresni, illetve hát arra is nagyon gyorsan rájöttünk, hogy a tartalom mellé szükség van valamilyen jellegű közösségre. Tehát az első dolog az volt, hogy amikor az első PHP programot megírtam, akkor nem volt más, mint fölteszel egy kérdést, az bejön egy adatbázisba, és én nyilvánosan válaszolok arra a kérdésre, és akkor megjelenik, és tehát kvázi egy ilyen kérdez-felelek rovat. Ami aztán nagyon gyorsan egy ilyen fórummá ment át, ami után látszott, hogy ehhez kellene venni egy rendes, tisztességes fórum szoftvert, és akkor felraktuk egy ilyen rendes, akkor még ilyen fórum szoftverre. Hát nem akarok most így vissza kellene emlékeznem, de olyan a csúcs idejében olyan 40 000 regisztrált tagja volt, és mondjuk olyan 300-400 stabil fórumozó, jó pár éven át tartottunk fórumtalálkozókat, ahol volt, ott a trombitásban megtöltöttük a nagy termet, vagy 40-50 emberrel. Tehát, hogy egy nagyon jó kis csapat kialakult hozzá.
kvázi azt mondom, hogy így a social media elődje, tehát kis avatárokkal beállított ilyen profil képekkel, meg a profil történetekkel, tehát egy picit ilyen social media része is volt. És hát ez a társaság együtt járt sokat testépítő versenyekre, ami még többet adott hozzá. Én a testépítő versenyeken elkezdtem fotózni, vettem professzionális fotófelszerelést. Akkor először volt digitális kamerám, aztán utána tükörreflexes digitális kamerák, hada, aztán elkezdtünk videózni, versenyeken videózni, és ez az egész hozta magával azt, hogy fölépült kvázi egy egyedülálló online magazin, ami hát csúcsidejében olyan 3,5-4 millió lapletöltést csinált Magyarországon, és amikor a webáruházak mentek körülött, olyan 6,5 millió körüli lapletöltést generált. Tehát egy elég komoly bázisú és nézettségű valami volt. Rengeteg tartalmat csináltunk, edzéstervekkel, gyakorlatokkal, mindennel. És honnan jött neked a gondolat, hogy content fogja majd ezt eladni? Vagy ezt is megtervezted, hogy a funnelbe a vásárlás előtt? Nem, hát az elején látszott az, hogy felraktuk a termékeket, és nem vette senki. És azért nem vette senki, mert fogalma se volt arról, hogy hogyan kell ezt a terméket használni, vagy mit kell csinálni, vagy mire lesz ez jó. És a tartalom az azért kell, hogy az emberek ezt elolvassák. A support az azért kell, hogy a saját személyre szabott kérdéseiket fel tudják tenni, és az, hogy visszajárjanak, ahhoz pedig visszatérő tartalom kell, tehát olyan tartalom, ami szórakoztató, amiből van elég, ahol nagyon sokan vagy nagyon sokféle módon megtalálják azt, amit információban vagy valamivel keresnek. Tök jó. De nem azt mondom, nem mondom azt, hogy ez tudományos volt, sokkal inkább vállalkozói ösztönös. Uh-huh. És az elején, amikor elindítottad a shopot, senki nem vásárolt, és nem is tűnt úgy, hogy az internetet bárki használná, mennyi idő volt az, amit így kvázi ki kellett bírnod, vagy amikor már úgy érezted, hogy egy validációt nyer az, hogy ez a vállalkozás ötlet ragadni fog, meg gondolom az elején csak tetted bele az időt, az energiát, a pénzt. Hát 97-től 2000-ig, 2000 januárjáig ott gyakorlatilag ez a validációs fázis tartott. Nyilván tettük bele a pénzt, nekünk volt egy jól prosperáló szegedi fitness üzletünk, ami akkor ott Szeged és környékén egy egyedülálló multibrandes üzlet volt. És hát én minden lehetséges pénzt akkor visszaforgattam az internetbe, mert hittem abba, hogy az internetes kereskedelem, ennek muszáj működnie. És bejött végül is. Hát bejött, igen. Mit szólsz, hogyha szivarral vagy viszkivel kezdjük? Hát is. Még azon gondolkoztam, hogy a vállalkozásépítésre te hogyan tekintesz. Néhány száz vállalkozót ismerek, és téged abszolút a néhány felső százalék közé sorolnak, akik folyamatosan tanulnak, keresik az új kihívást, nagyon-nagyon kitartóan, hosszú távon építkeznek, és hát nyilván ennek az eredménye látszik. Te miben látod a saját sikered kulcsát, meg hogyan tekintesz a vállalkozóságra? Köszönöm, hogy ezt mondod. Én azt gondolom, hogy nem vagyok egy született vállalkozó, nem is származom vállalkozó családból. Tehát én vagyok az első generáció, aki így nagyobb léptékben valami vállalkozásba belekezdett. Hasonlóan, ahogy a vitaminokban, vagy a programozásban, vagy a marketingben, amikor rájöttem arra, hogy 3 vagy 5 embernél többel kell majd azt megcsinálni, amit tervezünk, és kiszolgálni azt a mennyiségű vevőt, ami beérkezik, akkor elkezdtem azt fölkutatni és megkeresni, hogy mit lehet megtanulni vállalkozás vezetés vagy vállalkozás fejlesztés, irányítás
témában, és nekem a sok száraz egyetemi anyag mellett nagyon bejött egy Verne Harnish nevű ürge, akinek akkor volt egy könyve, Mastering the Rockefeller Habits, majd utána ezt egy kicsikét átdolgozva ma már Scaling Up néven fut, és egy egész metodológia van mögötte, és ezt használtuk nagyon sokáig. Én voltam néhányszor Angliában személyes ilyen kurzuson is, ahol Verne Harnish adott elő, az online elérhető kurzusaiból végigcsináltam a Scaling Up-ot, annak idején a Rockefeller Habits-et, a munkatárs kiválasztósat, és később, amikor kibővültek, akkor Salim Ismail az Exponential Organization-t, az EXO-t is megcsináltam. Tehát ennyiféle kurzust ahhoz, hogy legyen egyfajta metodológia és módszertan. Egy valami nagyon hasonlót képvisel a Dan Sullivan, neki is van egy ilyen hasonló módszertana, a kettejük összegyúrásából, meg egy Gino Wickman nevű ürge összerakta a Entrepreneurial OS, Operating System nevű módszertant, EOS, nagyon hasonló, ez is nagyon jó. Mindegyiknek valami olyasmi a lényege, hogy rendszeresen kell tartani heti meetingeket, ahol kvázi, mint az Agile a programfejlesztésben, vagy az informatikában, ahol látjuk a napi fejlődést, mindenkinek megvannak a KPI-jai, vagy valamilyen olyan indikátorei, amiket lehet mérni. Legjobb, hogyha ezek nem csak lagging indicators, hanem leading indicators, tehát olyan dolgokat mérnek, aminek következménye a siker, és nem magát az árbevételt, vagy a konverziót, ami valamilyen előzménynek a következménye kellene, hogy legyen. A másik dolog, hogy ezt negyedévente érdemes átpriorizálni, tartani egy mini leltárt, hogy milyen úgynevezett issue-k vannak a cégben, mik azok a problémák, feladatok, amikkel foglalkozni kell. Mikor már nagyobb a csapat, akkor ezt szét lehet osztani, delegálni, hogy kinek melyik részlegén micsoda. Mindig van egy olyan feladat, ami a leginkább szűk keresztmetszet, ezzel érdemes foglalkozni, ezt érdemes előre vinni, és ezt a problémát valamilyen szinten megoldani. Nagyon fontos, hogy itt végigmenjünk azon a kérdéssoron, hogy mi itt az igazi probléma. Ezt többször is föl kell tenni ezt a kérdést, hogy jó, értem, valami gond van a ügyfél kiszolgálat, de mi itt az igazi probléma? És mi ásunk, akkor kiderül, hogy valójában mögötte valakinek a túlterheltsége áll, vagy annak nincsenek bevezetve rendszereink, ennek a hiánya áll. Tehát mindig mögé lehet menni, hogy milyen igazi ok van mögötte, és azt a valamit kell kezelni. Ha Identify, Discuss, Solve, az Identify 90%-a a feladatnak, amikor egy ilyen meetinget tartok vezetőként, mi az igazi probléma, mi az igazi elakadás oka. Ha megvan, hogy mi az igazi elakadás oka, akkor körülbelül 9% a discuss, oké, ezt hogy akarjuk megoldani. Egyik társalapító a probléma oka. Hát főnök úr, ezt csak te tudod megoldani, ezt ki akarjuk rúgni, ki akarjuk vásárolni? Ó, nem akarjuk. Akkor azokról a problémákról, amik ezután ebből keletkeztek, akkor azokat tegyük is el, az igazi probléma ott van. És a solve, az miután megbeszéltük, hogy ezzel akkor tényleg akarunk foglalkozni, ezt most akkor valaki tényleg kézbe veszi, de akkor már tudjuk, hogy ez az igazi probléma, a solve onnantól kezdve kb. 1%. Addigra már látszik, hogy akkor nyilvánvalóan be kell vezetni egy CRM rendszert. Ki fogja csinálni, mit fog letenni, amit addig nem tud csinálni, melyik programfejlesztést, akármilyen ilyen dolog. Tehát, hogy ezek a rendszerek kellnek, és évente egyszer szükség van egy nagyobb stratégiai elvonulásra. Ez lehet egy 1-2 napos elvonulás, ezt a kisebb cégek tulajdonosai csinálhatják egy mastermind csoporttal, valami hasonló vállalkozóval, de abban a pillanatban, hogy közepesebbé válik a cégük, és már van néhány középvezetőjük is a cégben, érdemes magával, tehát saját maguknak elmenni. Én mindig is a nyitott vezetés, a nyitott cég struktúra híve voltam, mert szerintem
akkor lehet a kollégáktól a legjobb, legmagasabb elköteleződést megkapni, hogyha ha ilyen nyitottan tudják, hogy mik az én, mint tulajdonos problémáim, mik az én, mint vezető problémáim, és ők ezt hol tudják. És nyilván akkor én is olyan nyitott kell, hogy legyek, hogy az ő problémáikat ugyanígy meghallgassam. Az utóbbi időben én újra szembesültem azzal, hogy az embernek vállalkozóként önmagát kell tudnia meghaladni ahhoz, hogyha a vállalkozását tudja fejleszteni. És a Tony Robbinsnak van egy ilyen módszertana, vagy egy jó képlete erre, hogy minden embernek van egy blueprintje saját magáról, egy képzelt énem a jövőre nézve, amikor nem tudom, 18-20 évesen elképzeltem magamat, hogy majd én milyen 40 éves leszek, vagy akár az, hogy hogyan fogok majd megöregedni, vagy milyen lesz a kapcsolatom a szüleimmel, bármi lehet a blueprintben. Ezt annak az apropóján hallottam tőle, amikor a Serena Williamsnek ő volt az egyik coacha, és hogy átjuttatni egy olyan fázison, amikor elhinni magáról, hogy konzisztensen, hosszú távon tudok sikeres lenni, és nyerni. Neked, ha belekérdezhetünk ebbe, vagy olyan részébe, milyen olyan saját magadat meghaladni kényszerülő helyzeteket hozott a vállalkozás, amit úgy döntöttél, hogy te szívesen szembenézel vele, meg meghaladsz? Olvasni mindig is szerettem. A tanulás az úgy közben jött, hogy nem csak sok könyvet kell olvasni, hanem érdemes hanganyagokat, valódi, adott esetben, ha a végén vizsga van, még jobb dolgokat csinálni. És az egyik ilyen olvasmányom alatt kezembe került a Ismerd meg az erősségeidet most című könyv. Ma már ezt úgy hívják, vagy úgy ismerik, hogy Strength Finder, vagy Gallup Strength Finder, ahol azt mesélték el, vagy azt írták le, hogy a gyereknek a gyerekkori fejlődésében viszonylag korán, 3-7 éves koráig kialakul az agyában egyfajta húzalozás. Ezt úgy kell elképzelni, mint az interneten a gyors vonalak, a optikai kábelek. Ha ezek mentén kell valamit csinálni és cselekedni, akkor abban gyors, akkor abban kényelmesen és jól érzi magát. Ezek mentén alakulnak ki az erősségei, vagy ezek lesznek az erősségei. És hogyha az agyának, vagy az agyhúzalozásának azt a részét kell használni, ahol gyengébb kapcsolatok alakultak csak ki egész fiatal korban, akkor azok meg a gyengeségeink, vagy azok a dolgaink, ahol egy picikét nehezebben vagy lassabban hozunk meg döntéseket, vagy ahol kényelmetlenebbül érezzük magunkat. A könyvben volt egy kód, föl lehetett menni az internetre, ki kellett tölteni 178 kérdés, nagyon egyszerű, igen vagy nem, tehát egy állítás 2 oldala, és hogy ez igaz rám, vagy amaz igaz rám, egy ilyen 5-ös skálán ide-oda lehetett időre kellett megcsinálni, ami pont azt mérte, hogy mi az, amit gyorsan el tudsz dönteni, mi az, amit a lassan, vagy ha középre húzod be, az nem számít, az valószínűleg nem az erősségeid között van. És a végén nem adott a könyv, vagy a teszt mást, mint kiírt 5 erősséget. A könyvben magába le volt írva 32 erősség, ezt nem mesélem el az egész történetet, de 25 éven át kutatták ennek a hátterét, és a Gallup egy megalapozott statisztikai háttérrel rendelkező cég, ahol ezt nagyon komolyan kikutatták, hogy ezt a tesztet tényleg lehet-e így használni, lehet-e így mérni. Az volt az alapfeltétel az volt, hogy először mérjük meg, hogy miben erősek az emberek, majd nézzük azt meg, hogy ezek teszttel mérhetők-e, ezek az erősségek, és nem az volt, hogy előre megpróbálták skatujázni, hogy ilyenek meg olyanok, tehát hogy 4 féle, vagy ilyenféle, vagy olyanféle, hanem egy csomó kérdőívből, 10 éven át tartó kérdőívezésből jött ki az, hogy mik lehetnek azok az erősségek, és több volt, mint 32, de 32 olyan maradt, amit ilyen egyszerű teszttel, egy interneten megcsinálható teszttel is meg lehet mérni. Ez azért volt nagyon fontos, mert sokáig, egy jó 10-15 évig ilyen tesztet csak úgy lehetett csinálni, hogy venned kellett egy ilyen Strength Finder könyvet, abban volt egy kód, azzal fölmentél az internetre, meg tudtad csinálni a tesztet. Ha akartál csinálni egy másik tesztet, akkor kellett venned még egy könyvet. Én volt úgy, hogy az összes vezető kollégámnak vettem ilyen könyvet, a polcon volt így 10 könyv előre stokizva, és amikor jött
új kolléga, hogy na, akkor te lehet, hogy vezető leszel, levettem egy könyvét, egy kód, légy szíves, csináld meg, nézd meg, hogy mik a te erősségeid, tartottam neki egy ilyen másfél órás előadást erről, hogy ez miért jó, majd megosztottam a sajátomat, hogy itt az enyém. És utána azokat a többi kollégát a cégben, aki szintén megosztotta, azt is megosztottuk. De nem így indult az egész, hanem úgy indult az egész, hogy megcsináltam először ezt a tesztet, kijött a 5 erősség, Activator, azt nagyon szeretem, szuper, Significance, tehát, hogy így beszélni, meg színpad, meg előadni, jó. 1, 2, ezt nem kértem, és nem lehet egy 6. választani. Tudod, ami egy tipikus vállalkozónak, meg Stipich Robinak, aki kellően egoista és beképzelt, ezt így nem lehet. Köszönöm, ez hülyeség, betettem a fiókba. Eltelt 1-2 év, valahogy megint előkerült a könyv, na mondom, megcsinálok még egyszer egy ilyen tesztet. És ugyanaz az 5 jött ki, az utolsó helyen volt egy változás, de ugyanaz az 5 jött ki. És akkor azt mondtam, hogy ezt tanulmányozzuk meg egy kicsit jobban. És eltelt pár év, oda jutottunk, hogy minden kollégámnak, aki akarta, minden kollégámnak megadtam a lehetőséget, hogy megcsinálja ezt a tesztet, és megtartsa saját magának, de ha akarta, akkor bedobhatta a közösbe. Onnantól kezdve, hogy elkezdtük bedobni a közösbe, és elkezdtük megismerni egymást, onnantól kezdve megváltozott a csapat dinamikája, megváltozott az, ahogyan együtt dolgoztunk, megváltozott az, ahogy pontosan tudtuk, hogy ja, hát az neki nem erősség. Miért őt küldjük abba a helyzetbe bele, hát nem hogy neki meg az erősség, akkor őt meg pont küldjük bele abba a helyzetbe, mert hát ő nagyon jól fog tudni ott teljesíteni. Van, aki konfliktus kerülő, vannak, tehát, hogy és nekem a legnagyobb ilyen változásom az volt, hogy fölvállalni ezt az őszinteséget, ezt a sérülékenységet a kollégák irányába is. Szóval ez volt az első ilyen nagy dolog, hogy fölvállalni a kollégák felé, mások felé, ad absurdum, akár még partnerek, vevők felé és irányába is azt a sérülékenységet, hogy nem biztos, hogy én tudok mindent a legjobban, nem biztos, hogy én vagyok minden. Ne haragudj, ezt elbasztam, bocsánat. Ezt nagyon fontos vezetőként is kimondani, tulajdonosként is ki tudni mondani. Nekem ez egy nagy áttörés volt. A személyes ilyen nagy változásom pedig az volt, amikor elég indulatos voltam sokáig. Tehát a raktárban kiabálás, dobozok rugdosása, ez benne volt a operatív működésemben, nem vagyok rá büszke. És az a személyes szembesülés ezzel, hogy el kellene kezdeni meditálni, el kellene kezdeni nem csak a vállalkozáson dolgozni, nem csak minden tudományos alapon, hanem saját magamon is, lelkileg ennyire dolgozni, az hozott egy következő szintet. Ennek a kiteljesülését már a ShopBuilder csak az új tulajdonosnál élte meg, de én magam azt azóta is folytatom. Tehát a napi meditációm, ha csak lehet, nem minden nap, de elég sűrű megvan, reflexió, naplóírás, éves elvonulás, ezeket csinálom azért, hogy magamat rendbe tudjam tartani. Volt célod, amikor elkezdted a vállalkozást építeni? Igen, eltartani a Stipich családot. Ezt egy mentoromtól hallottam az ő vállalkozására kiterjesztve. Nem, ilyen nagy kőbevéshető álmok, vagy nem tudom, hogy meghódítani a Marsot, megváltoztatni a Földön az egészségügyi szokások, ilyenek nem voltak nem voltak a vállalkozási indulásakor. Nyilván később, amikor már tudatosan kezdtünk szlogent találni a Builderhez, mi arra gyúrunk, hogy te izmos legyél, ezt egyébként a Baninak köszönhetjük ezt a szlogent, de ezen egyáltalán a sárgán, az értékeinken, ezen minden sokat dolgoztunk. De nem így indult, hogy van, és nagyon sokakkal beszélgettem erről, és akikkel erről sikerült őszintén beszélgetni, azok közül nagyon sokan azt mondják, hogy hát csak úgy elindult, hogy valamiből meg kellett élni, és aztán akár egész prosperáló vállalkozások is lettek belőle. Mindig irigylem azokat, akiknek így sikerült elindítani egy nagy álom, egy nagy cél mentén. Hol volt az a pont, amikor átkeretezted, mert nyilván
eljutottál arra a pontra, amikor ha úgy döntesz, hogy nem a vállalkozásba fektetsz vissza, hanem azt mondod, hogy ez egy szuper szint, családom bőven jól él belőle, tudunk belőle jó autót venni, jó házat venni belőle, jól élni, utazni, akkor döntettél volna úgy, hogy nem a jövőt hajszolod, vagy nem a vagyonépítés mellett döntesz, hanem csak jól élsz. De ha jól sejtem, te inkább a jövőt építetted, amellett, hogy nyilván megélt a Stipich család, de... Hát mindig is nagyobbat akartam építeni, és egy bizonyos ponton valahol beakadt a fejembe az, hogy ebből a vállalkozásból lehet, hogy egyszer exitálni lehetne, tehát ezt lehet, hogy el lehetne adni valakinek. Ehhez profitra van szükség, és elmentem a legnagyobb beszállítónkhoz, hogy szeretnék még nagyobb kedvezményeket kapni, mert én még többet tudnék csinálni, erre és erre viszont szükségem van egy kis extra profitra. És azt mondták, hogy nem, te vagy a legnagyobb magyarországi partnerünk, ennél nagyobb kedvezmények már nincsenek. Tehát, hogy... És akkor szöget ütött a fejembe, hogy tehát ha én vagyok a legnagyobb magyar, akkor ha nemzetközibe is én leszek a legnagyobb, akkor lehet, hogy vannak. És jó, mondtam, akkor induljunk el international. És ez olyan szexinek is tűnt, majd utána nagyon nehéznek bizonyult, de végül is ez volt az az átütő dolog, ahol az kezdett fölsejleni, hogy ha ez elég nagy lenne a környező országokban legalább, akkor ezt valaki lehet, hogy meg akarná venni. Biztos benne volt az is, hogy láttam egyébként azt, hogy a bodybuilding.com-ot, az egy amerikai hasonló áruház, mint a miénk, azt valamikor a 2001-2003 környékén 100 millió euró vagy dollárért adták el az alapító tulajdonosok, és én mondtam, hogy ennyi forintból bejönne már, és akkor elindultunk azon, hogy lehetne a Buildert eladhatóvá tenni. Az jól látszott, hogy Magyarországon nehezen, túl kicsi, elindultunk külföldre, nagyjából hozzátettünk a magyarországi forgalommal megegyező, nem egész akkora, de mondjuk még egy 40%-nyit már külföldről. Ebben a történetben is ugyanazt követtem, mint amit más dolgokban. Hogy csinálták ezt azok, akik már megcsinálták, hogy csinálták jól? Béreltek tanácsadót. Dolgozott nálam egy Nagy Róbert nevű kollégám, beszélgettünk erről sokat, hogy tanácsadó, meg cégfejlesztés, meg minden, nem is az exit kapcsán, hanem csak a cégfejlesztés kapcsán, hogy hogyan kell struktúrákat csinálni, rendszereket csinálni, egyáltalán hogyan kellene egy rendes, jó nemzetközi üzleti tervet megcsinálni, és Horgos Lénárdékat az Abszolvótól bevontuk tanácsadónak, évekig dolgoztunk együtt, akkora Exceleket azóta se nagyon csináltam, mint amit velük, és tényleg egy nagyon komoly 5 éves üzleti tervet leraktunk növekedéssel, tőkeigénnyel, mindennel, ami ehhez szükséges, és ami ehhez tartozik, és 10 vagy 11 tőkebefektető cégnél tartottam pitchet, hogy nem fektetnének ebbe a Builderbe. Sajnos egyikük se akart befektetni a Builderbe. Az igazán nagy célom az lett volna, hogy a legnagyobb vevőnk vásároljon föl bennünket, a Szájtek. A Szájteket pont abban az időben a alapító tulajdonosa eladta egy lengyel tőkebefektetési csoportnak. Ott a nemzetközi befektetési igazgató volt itt Magyarországon, egy 1,5 órát beszélgettünk angolul, ott volt az elemzője, aki meglátta az Exceleket, le volt nyűgözve, mondta rájuk, hogy ezek milyen jó Excelek, drágaságom, adat, arany! De hát a Robert Mancot nem sikerült meggyőzni róla, hogy adjon pénzt a ShopBuilderért, úgyhogy nem vásárolt föl bennünket. Hányat írunk ekkor? 2011 körül. Akkor már viszonylag... Lehet, hogy 12 vagy 13 is, nem, mert azt hiszem, hogy 11.
és az Enterprise Investors utána kiszáll a SciTechből, eladja a dél-afrikai Ascendisnek, keresnek rajta 100 millió eurót, mindenki nagyon boldog, és akkor az a vételár, amiért eladták a SciTech-et a dél-afrikai Ascendisnek, az egy EBITDA szorzóval felszámolva, tényleg a Enterprise bejött, és mint rendes tőkebefektető cég rendbe tette a folyamatokat, rendbe tette a könyvelést, leszette azt, ami zsír volt és felesleg volt, és amikor a Ascendis megvettek, az úgy nézett ki, hogy nagyon jó. De az Ascendis egy dél-afrikai csapat, egy konglomerátum, aki azt képzelte, hogy mindent is tud csinálni, és egyáltalán nem fókuszált onnantól kezdve a cégre. A SciTech elkezdett lejtmenetbe menni, gyakorlatilag onnantól, hogy az alapítót és az ötleteit kivették, és hozták a saját hibásabbnál hibásabb elképzeléseiket, amiknek nem volt köze nem csak hogy a piachoz, hanem ahhoz, amit megvettek céghez úgy abba a formájában. Tehát nem értették meg, hogy hol van a DNS-e, mi az igazi ereje a SciTech Nutritionnek, és hát akkor látszott, hogy ők nem akarják megvenni a céget. És én nagyjából úgy 2016 környékenről le is tettem, hogy eladjuk a vállalkozást, és akkor egyszer csak megcsörrent a telefonom, fölhívott a Lévai Bálint a Biotech-től, hogy úgy hallottam róla, hogy eladó a cég. Igaz ez? Hát mondom, hogy ne lenne igaz? Hát évek óta árulom. Beszéljünk róla. És beszéltünk róla, és aztán a vége az lett, hogy merge-öltünk. Illetve te exitáltál. Én exitáltam. A merge annyiban helytálló, hogy jöttél a deal-lel. Mikor ez a tárgyalássorozat elindult, akkor pont így a legnagyobb nemzetközi terjeszkedésben voltam benne, ami rengeteg pénzt emésztett fel. Minden tanácsadói, minden ellenére is az látszott, hogy hát csak negatív EBITDA-val tudjuk csinálni ezt az iszonyatos nemzetközi terjeszkedést. Nekem már több mindenem nem volt, amit el lehetett volna jelzálogosítani azért, hogy ezt finanszírozni tudjuk, és ebbe a helyzetbe is a Biotech meglátta azt a lehetőséget, hogy egy veszteséges cég megvásárlása is miért érték, és miben van az érték számára, úgyhogy én egy szemmel látható összegért eladtam azt a céget, ami akkor abban a pillanatban éppen egy veszteséges évet csinált. Nyilván ebben benne volt az is, hogy 20 éve ismertük egymást, ők a második legnagyobb beszállítónk voltak. Nyilván ez egy nagyon-nagyon fontos szempont, hogy második legnagyobb beszállítóként a piacvezető legnagyobb vevőjét fölvásárolni, ez szerintem önmagában egy oka és indoka annak, hogy miért vegyen valaki meg egy ilyen céget, mint a Builder. És 2 évig tartott maga a folyamat, ameddig én ott maradtam a Builder élén, és olyannyira jó volt a kapcsolatunk, hogy 2 hónappal előre hozták a kifizetésemet. Tehát 2 éves, 2 hónappal előre hozták a kifizetést. Annyira megbíztunk teljes mértékben egymásba. Én viszont bevállaltam cserébe azt, hogy addigra kiderült, hogy ők szeretnék merge-elni a 2 céget, tehát hogy a ShopBuilder Kft. Mint olyan meg fog szűnni, beolvad a Biotech USA-ba, és mellette a szegedi raktári műveleteinket azt felszámoljuk, és ez fölkerül Szadára. Nyilván ez minden szempontból így előnyösebb, de ennek az egésznek a lemenedzselését én még bevállaltam, úgyhogy 2019 végéig ott maradtam a ShopBuilder élén, és ezt az egész egybeolvadást, ezt lemenedzseltem, amiben nekem egy nagyon fontos szempont volt, amire egy mentorom hívta fel a figyelmemet, hogy ezt csináljuk meg, és ebben a Biotech nagyon rendes partnerek voltak, hogy ezt csináljuk meg úgy, hogy mindenki, aki Szegeden nem akarja folytatni, és nem mozdul ki onnan, és nem jön el Szadára, az kapja meg a végkielégítését, és én úgy végig tudjak menni a városon, hogy senki nem fog rám neheztelni, amiatt, hogy adtam el a céget, vagy hogyan fejeztük ezt a szegedi működést ott be. Maradtak néhányan Szegeden, ügyfélszolgálat, egy beszerzési osztály, illetve a pesti marketing osztály megmaradt a Biotechnél, és nagyon érdekes, ezt büszkén mondom el, hogy ennek a kis builderes csapatnak, a szegedi bolt, akik Szegeden dolgoztak az ottani logisztikai központban, meg a marketing osztálynak a fluktuációja mai napig 0. Egyetlen egy kolléga sem ment el, tehát olyan
jól össze volt rakva a csapat, hogy a mai napig a biotechben dolgoznak. Az akkori jobbkezem, a Nagy Szabi, ő most a SciTech brandnek a marketing igazgatója a biotech csoportban, tehát egy abszolút egy sikerként tekintek arra, ahogyan a ShopBuilder a mai napig üzemel. Én már régen elengedtem, én nagyon érintőlegesen foglalkozok, csak mert más csinálok a biotechnél, de ez egy nagyon szép és jó befejezése volt annak, amit 20 éven át, vagy egy kicsit több Szegeden csináltak. A szegedi bolt a mai napig megvan, és a biotech szépen üzemelteti. Gyönyörű. Hát gratulálok. Kicsit visszamenve, vagy velem menve a történetben, amit mondta, hogy 2011-13 környékén te befektetőt kerestél, nemzetközi terjeszkedéshez nem kaptál befektetőt. Hogy vészelted át azt az időszakot, meg mentél át azon, hogy akkor ezt saját erőből kell csinálni, változik a terv, saját tőkéből nyomni. Egyrészt mindent visszaforgatva, ez volt az egyik stratégia, ami nagy hiba, mert gyakorlatilag így hát éppen, hogy csak megéltünk belőle, és az volt a terv és a mondás, hogy egyszer majd. 19-re lapot húztam. De ahhoz azért szerencse is kellett, hogy a biotechnek ez így bejöjjön, meg hogy a biotech ezt így megérezze, meg jó legyen a kémia köztem és a Lévai Bálint között. Tehát ezek mind-mind összejátszottak abban, hogy ennek egy ilyen szerencsés együttállása volt. A másik dolog, hogy nagyon jó kapcsolatokat ápoltam mind a kettejükkel, tehát a SciTech-kel és a biotech-kel is, és hát az összes létező marketing lapot és marketing játszmát és alkut ki kellett játszanom egymással, tehát ellenük, hogy ha az egyik nem, akkor majd a másik, ha a másik nem, és akkor gyakorlatilag az ő marketing támogatásukból, vagy abból, amit ők beáldoztak arra, hogy hajlandóak voltak nálunk reklámozni, ez adta azt a kis tőke pluszt, amivel tudtunk menni nemzetközibe. Hozzátartozik, hogy abban az időben nekik még nem volt, vagy éppen csak SciTechnek egész a végéig nem volt, de a biotechnek is akkor még csak indult az online kereskedelmi lába, tehát hogy látták azt, hogy mi vagyunk az egyetlen olyan láb, akit régóta ismernek, van bizalom, ha egyszer megállapodunk valamiben, akkor azt fogjuk csinálni, akkor is azt fogjuk csinálni, és tehát a végletekig játszottuk ezeket a játszmákat, de végig becsületesen, tehát nem volt olyan, hogy átvertünk volna valakit. Csak mindig kihúztuk egész odáig, hogy akkor mi ez a maximum, amit lehet. A piacon, de szépen. Igen. Egy kicsit mesélsz arról, hogy versenytársaitok hogy voltak a kezdetén egészen odáig a kivásárlásig. A végére már azt mindenki tudja, hogy nagyjából egyeduralkodóvá váltatok ezen a piacon, de milyen út vezetett idáig? Mindig is voltak versenytársaink. Egyrészt mi egy vidéki vállalkozás voltunk, és nagyon sokáig nem is volt Budapesten üzletünk. Voltak más jellegű internetes vállalkozók, akik csak üzletet láttak az internetben, és előbb-utóbb mindegyik ott vérzett el, hogy a végletekig nem lehet csak hirdetésből növekedni, csak online hirdetésekből növekedni. Csak PPC nem működik állandóan. Kell, hogy legyen valami másik olyan láb, a content marketing, a SEO, ami hoz be idézőjelbe olcsóbb forgalmat is, mint maga a PPC, vagy olyan forgalmat, ami akkor is megvan, amikor nincs PPC. Akár például az e-mail listánk, nekünk volt olyan időszakunk, amikor hetente még GDPR előtt, amikor hetente 2-3 alkalommal ilyen 180-250 ezer e-mail ment ki. Az azért úgy masszív online jelenlét, vagy masszív DM jelenlét, direct marketing jelenlét. Abszolút. Ebben voltak kampányok, volt marketing automatizmus levél, utánkövetés, véleménybekérés, tehát nagyon szerteágazó volt. Azt gondolom, hogy senki nem vette annyira komolyan az internetet, senki nem kereste azokat az első
lépéseket, hogy mi az, ami be lehet hozni külföldi tapasztalatokból, és azonnal megcsinálni, és kitartóan megcsinálni. Tehát ha elsőre nem sikerült, akkor addig csűrni, csavarni, fejleszteni, javítani, amíg a végén ki nem tudjuk hozni belőle a sikert. Nagyon korán ott voltunk a Facebookon, tehát a Facebookunk úgy indult, hogy előtte 2 EVIV csoportomat elvették, és akkor ezen fölháborodva mondtam, hogy jó, és benne voltam abba, nagyon kevesen emlékeznek rá, a Facebooknak volt egy olyan időszaka, hogy csak angolul volt a Facebook, de be lehetett jelentkezni, és akkor besegíthettél a fordításokba, és akkor mindegyik ilyen eleméhez, ami csak angolul volt egy kis gombod, megnyomtad, és beírtad a te fordításodat, és akkor kiírta, hogy mit mondtak mások, és akkor meg tudtad szavazni, hogy melyik a jó, melyik a nem jó, és így kvázi ilyen community fordítással fordították a Facebook. Én olyan korán ott voltam a Facebookon, hogy ebben még benne voltam, és az idő után nagyon gyorsan csináltunk egy Facebook csoportot. Aztán az is közrejátszott még, hogy amikor a német piacon elindultunk, így nagy bátran, Németország nagy piac, ott aztán majd fog menni. Hát a Google hirdetéseinket 3 hónap után föl is jelentették mindenféle szabálytalanságra, és letiltották a Google fiókunkat, de nem csak a németet, hanem a teljes Google fiókot. Az egy olyan érvágás volt, amikor aztán még jobban oda kellett figyelni a Facebookra, és akkor mindent rá kellett tolnunk. Nyilván aztán csináltunk új fiókot, azt újra föl kellett futtatni, ennek újra be kellett tanulnia. Egyáltalán el kellett érni, hogy ne legyen tiltott. Tehát voltak ilyen kalandok folyamatosan, de szerintem ez volt az, ami megkülönböztetett bennünket a többiektől, hogy gyorsan voltunk hajlandóak változni, nem ragadtunk be semmilyen mentális modellbe, hogy valami első elképzelésbe, hogy akkor csak ezt és csak így. Nagyon jóba voltunk a 2 legnagyobb magyar gyártóval, aki nyilván elérte azt, hogy a piacon megkerülhetetlenek legyenek. Én mind a 2-ből ki voltam egy ideig tiltva. Volt 10 olyan hónap, amikor Cytek árut nem kaptam, és volt kb. Egy fél év, amikor Biotech árut nem kaphattam. Mert olyan marketinget csináltál, amivel ők nem értettek egyet? Igen, és ezt túl kellett élni, ki kellett bekelni, és nyilván az a bizalom, hogy ez idő alatt se fordultam soha ellenük, csak mentem és soroltam az érveket, hogy de miért lenne mégis jó. És hát a végén elfogadták, hogy csak jó lenne, és mind a kettőjükkel utána a stratégiai együttműködés lett és alakult ki. Sokszor volt, hogy konkurensek azt mondták, hogy süllyed a sárga tengeralattjáró, de hát nem süllyedt el, még most is úszik. Kicsit másmilyen sárga, át lett festve egy picit, de még úszik. A Beatles az majdnem rólatok írta, hogy Oké, és az eladás pillanatában amúgy a versenytársaitokhoz képest hol voltatok? Tehát akik nem saját brandet árultak, hanem multi-brand store, e-commerce fókusz. Mi is elindultunk a saját branddel éppen, és pont ez volt az egyik lépés, hogy a Biotech ezt, mikor már ő is benne volt a shopbuilderben, akkor erősen fölkarolta, és nyilván ezzel egy olyan profitlöketet tudott betenni a shopbuilderbe, amit csak gyártóként tudott betenni, és nyilván nekem nem maradt volna meg, de velük együtt, vagy abban a 2 közös évben, abban ez nagyon intenzíven hozzájárult ahhoz, hogy abból viszont tudtunk fejleszteni. Hát a konkurensek akkor ott egy pont, tehát mi akkor a csúcson, vagy nagyon közel a csúcshoz voltunk, és hát nem voltak akkorák a konkurensek, senkinek nem volt. Akik később indultak, azoknak nem volt még akkora ideje, hogy behozzanak bennünket, akik meg elindultak, de valamiben elvéreztek előtte, azok meg már nem voltak ott addigra. Mondasz számokat nekünk? Csak így nagyságrendben, mondjuk árbevételt tekintve. 3,5 milliárd volt a Builder, amikor eladtuk. És mondjuk a nettó éves forgalma. Második legnagyobb versenytársatok? Mondjuk 800 millió. Szóval bő 4-szeres méretkülönbség. Igen. Okay. Amikor először üzleti kapcsolatba kerültünk, akkor pont SEO kapcsán konzultáltunk. Te hogyan? Azt hogy említetted, hogy csak a hirdetésekre fókuszálva nem lehet kereskedő céget csinálni.
ugye mondtad, hogy a tartalommarketingre sok hangsúlyt fektetetek. Mikor kezdtél el te tudatosan keresőből érkező ingyenes forgalomra figyelni, meg ez hogyan tekintettél erre? Abban az időszakban, amikor a Google még saját magától indexelte az oldalakat, nekünk addigra akkora tartalmunk volt, hogy az összes brand, összes termékét a mi oldalunkon megtalálva, és mondjuk olyan 5-6 ezer cikk, ami abban az időben egy nagy szám volt. Ma az AI idejében ezt egy hét alatt valaki már le tudja utánozni, de abban az időben ezek natív keletkeztek, és a Google akkori algoritmusa, ha beírtál egy bármilyen magyar szót, akkor arra szinte biztos, hogy mi valahol megjelentünk. A fórumon volt, nem tudom, 400 000 fórum bejegyzés, ami szintén, tehát gyakorlatilag ebbe a témába szinte akármit beírhattál, mi ott voltunk valahol az első oldal közepéig, vagy az első oldalon. És én erre nagyon sokáig úgy tekintettem, hogy nincs szükség külön SEO-ra, a sok tartalmat majd a Google elintézi, és majd a helyére beindexeli, ahová ez tartozik, és ahová ez kerül. És aztán elindultak a technikai SEO cégek, a linkfarmokon keresztül, linképítéssel, amit a Google az elején még nem annyira büntetett, és látszott az, hogy ezzel valamilyen szinten kell foglalkozni. Nekünk a ShopBuilder mögött egy saját fejlesztésű webmotor fut a mai napig, a ShopBuilder és a SiteHacker azok a úgynevezett builder motoron futnak a mai napig. Ez nagyon jó és nagyon szép, mert gyorsan tudunk bármilyen dologra reagálni, tehát akarunk egy one-page checkoutot, akkor azt megcsináljuk, oda akarunk egy új fizetési módot, akkor nem kell gondolkozni, implementáljuk pár óra alatt, és megvan. Az admin oldalon akarunk egy új gombot, amivel ezt vagy azt lehet csinálni, akkor az megvan, nem kell várni arra, hogy nem tudom, valaki ezt valahol leprogramozza. Cserébe viszont az ilyen standard SEO elemek, tehát ez a hardcore technikai SEO elemek, azok nem biztos, hogy mindig jók, illetve hát nem biztos, hogy ez a világ leggyorsabb oldala. Pont amiatt, mert egy 20 éves kódbázison mindent is csinál, mindent is tud, 60-valahány domaint kezel, 11 nyelvet, 10 devizát, tehát hogy az árazás biotechből érkező minden komplexitását is, és akkor emiatt nem feltétlenül biztos, hogy a leggyorsabb, és ti voltatok az egyik szemfelnyitó, akit átküldtetek egy megalázó technikai SEO elemzést, és akkor azzal szembesülni kellett, hogy jó, hát itt végig kell menni egy ilyen 50-60-os pontos checklistán, és hogy ezeket szépen rendbe kell tenni. És akkor nyilván én egész idő alatt abból eredt a SEO-sokkal való konfliktusom, hogy jó, de én ezt úgy akarom megcsinálni, hogy ez majdnem automatán működjön, mert nekem 11 nyelven kellene ezt egybe. Tehát én nem tudom azt megcsinálni, hogy majd ezt nyelvenként valaki mindenhol megoldja, hanem hogy ezt valahogy a motor oldja meg. És hát úgy helyjel közzel. Én őszintén elmondom neked, de ezt tudod is, hogy a linképítésnek sohasem voltam a megszállottan nagy híve. Igen, látom a új oldalaknál, tehát látom az értelmét, de egészen az elmúlt pár évig nem voltam nagy híve. És hát nyilván változik, az interneten minden változik, a Google ökoszisztémája meg különösen változik, tehát ma már a hirdetések se olyanok, mint régen nem volt shopping hirdetés, tehát mindent neked kellett, kvázi le kellett szimulálnod egy mai shopping hirdetést, hogy minden termékre ott legyél, minden termékre legyen hirdetésed, stb. Ma már egy egész más ökoszisztéma, egy egész más hirdetési világ működik, és a SEO is egy egész más helyre került. Mit látsz a SEO jövőjének, Robi? Akkor erős aggályom van abba a tekintetbe, hogy először az elmúlt 20 évben a Google egy kis lépés hátrányba került, mert még a kritikus tömegű felhasználó nem írja be a ChatGPT jellegű LLM modellekkel kiszolgált copilotokba, hogy mi az, amire kíváncsi, és mit szeretne megtudni, de gyakorlatilag az eredmény, amit egy ilyen kiad, az
kísértetiesen az, amit én felhasználóként valójában kapni szeretnék egy okos internetes géptől, egy okos géptől. Nem kell oda-vissza 3-szor kivalidálnom, végigmennem, elmennem a 15 oldalig, hogy megtaláljam, hogy mit gondolok a valódi igazságnak, hanem egy olyan szöveget tesz elém, amiről nagyon könnyen és gyorsan elhiszem, hogy ez az igazság. Ez szerintem egy picit meg fogja változtatni a SEO-t, és maga a Google is, hát ugye részben abból él, hogy a SEO-ban hirdetések jelennek meg, és kérdés, hogy majd ebbe a modellbe, ebbe a válaszolós modellbe hol lesznek benne a hirdetések. Mikor szűnik meg a bizalom az adott válasz után, amikor a Coca-Colának a fizetett tartalmai lesznek csak benne, vagy a tök mindegy valamelyik multicégnek a fizetett ötletei és ajánlásai lesznek csak a szövegekben, mikor kezdek el majd kételkedni, úgymond az okos gépben, vagy hogy lesz rávehető az okos gép arra, hogy beletegye erőszakkal ezeket a hirdetéseket, és ha a Google kereséseket is megnézzük, akkor egyre inkább ad válaszokat, és nem linkeket, tehát hogy nem kell ellépnem a Google-ról, hogy megtaláljak valami választ, a Wikipédia adott oldalának az adott részlete már ott van, sőt több részlettel is, tehát hogy ez úgy gondolom, hogy az egész SEO-t át fogja alakítani, illetve a Google-nek az üzleti modelljén majd nagyon erősen el kell gondolkodnia, hogy ebből hogy és mennyi pénz jön be. Igen, azt látjuk, hogy a keresési találatok azok folyamatosan változnak, tehát ami 20 évvel ezelőtt volt, hogy a találati lista az 10 weboldalnak a linkje, egy rövid leírásra, hogy mit fogsz azon a linken találni. Ugye fokozatosan változott, hogy bekerültek képek, térképtalálatok, videók azzal a linkkel, ahol annyi másodpercnél ott kezdődik, amikor a válasz van. Igen, tehát hogy egyre a felhasználót egyre jobban szolgálja ki a Google, és valóban vannak olyan információk, azt gondolom, hogy főleg információtartalmú keresésekre ad a Google már most is olyan válaszokat, meg évek óta olyan válaszokat, ami megadja a választ. Tehát nem kell egy kalkulátor oldalra menni, hogy átváltsunk, nem tudom, forintot euróra, mert a Google frontpage-en megválaszolja nekünk. Azt is gondolom, hogy a Google sok témában nem vállalja, vagy nem vállalhatja a felelősséget azért, hogy te hogyan döntsél, vagy ő mit javasoljon neked direkt válaszként, tehát az, hogy ma melyik gyógyszert vedd be, vagy melyik orvost választ, vagy hova fektesd be a pénzedet. A Google-nek ugye van ez a Your Money, Your Life típusú policy-je. Ezeket nem vállalja fel, és azt is tudjuk, hogy az LLM modellek nincs tudása, hanem kikövetkezteti, hogy mi lehet a reális válasz. Tehát, hogyha megkérdezed 10-szer, hogy hány európai főváros van, akkor 10-szer nem 10 különböző választ fog adni, de legalább 5 különböző választ fog adni. Lehet, hogy lesz benne valami minta, de hogy nem tudás van mögöttem. Illetve a másik része pedig az, hogy a kereskedelem nem döntheti el, hogy melyik lesz a kényelmes cipő neked, mert ahány ember annyiféle, meg márkapreferencia, tehát hogy nem tud egyértelmű válaszokat adni sok kérdésre. De hogy látod, hogy a kereskedelmet hogyan fogja átalakítani a mesterséges intelligencia? Szerintem lényegesen átalakítja már most is. Mi is használunk olyan LLM hátterű chatbotokat, amik a saját adatainkkal és információnkkal elő vannak feszítve, ezekből származó információkat prioritásként előbb válaszként, és nyilván a promptolásba, illetve a promptoló perszónák megírásával, vagy a válaszoló perszónák promptokkal történő megírásába, vagy vezérlésébe munkát kell fektetni, de hát ebből láttam egy félelmetes megoldást, azt kell, hogy mondjam. A Marketing Sherpa egy elég nagy ilyen online marketinggel foglalkozó, vagy marketinggel, tanácsadással foglalkozó weboldal, óriási mennyiségű contenttel, tulajdonosa a McLabs nevű cég, akinek az alapítója egy Flint McLaughlin nevű ilyen kopasz ürge, csak kicsit vékonyabb, mint én, egy igazi amerikai redneck,
Nagyon-nagyon jó előadó, 25 éve marketinggel és marketing pszichológiával foglalkozik, hogyan és mitől működik egy marketing, az értékajánlatban hol dől el az, hogy hova kell, mire kell többet tenni, mit kell az értékajánlatban jobban kihangsúlyozni, erről van körülbelül 200 000 tanulmányok az elmúlt 25 évből. És még 2022-ben partnereltek össze az OpenAI-jal, hogy egy LLM modell elé hadd tehessék be előfeszítésnek ezt a saját 200 000, úgy, hogy nyilván ez ne menjen ki köztudatba, hanem hogy csak az ő modelljük elő tétjeként legyen ott, és két hete tartottak egy 40 perces bemutatót belőle, amiben föl van promptolva 7 vagy 8 ilyen persona, marketing szövegíró, nyilván angolul van még egyelőre az egész, marketing szövegíró, Facebook szövegíró, marketing stratéga, projektmenedzser, tudom is én, 7 vagy 8 ilyen asszisztens, vagy copilot persona így föl van konfigurálva, be ők munkát öltek, amit fölpromptoltak olyanra, hogy megpróbálták úgy előfeszíteni, hogy kiszedegessék belőle a halucinációkat és hülyeségeket minél jobban. És ott tartanak a történettel, hogy gyakorlatilag egy kis egy író, egy amerikai író, írt vagy 30 könyvet, 60 pár éves, úgy döntött, hogy alapítok egy egyházat Amerikában. És egyszemélyes vállalkozásként az ő AI eszközük segítségével megcsinálta hozzá a weboldalt, megcsinálta hozzá a feliratkozó formokat, a mögötte lévő adatbázisokat létrehozta a megfelelő felhős környezetben, és megcsinálta, majd föltanított a saját könyveiből egy ilyen copilotot, és az válaszolgat a egyház weboldalán, mint hogyha a egyház élő emberes papja lenne. És annyira félelmetes, hogy ezt egy néhány nap alatt ma meg lehet csinálni, ami korábban egy évnyi előkészület, és nem tudom én, több ezer vagy akár $100,000 meló lett volna mindet összerakni. Jó, itt-ott még látszik, hogy egy-egy generált a AI kép az lehet, hogy nem pontosan olyan, ami ezek csak javulni fognak, illetve ha fogják és azt egy kicsit még tovább promptolják, akkor gyakorlatilag ki lehet teljesen tökéletesíteni, de hogy el lehet egy ilyen vállalkozást indítani néhány nap alatt egyetlen egy eszköz segítségével, és ez nagyon félelmetes. És azt gondolom, hogy mi is egyébként itt-ott használunk. A marketingben, a marketing osztályaink a Biotechnél használnak videófeliratozáshoz, szövegíráshoz, hirdetésmenedzsmenthez, levélíráshoz, ügyfél vagy influencer kapcsolattartáshoz különféle AI eszközöket. Több helyen elkezdtünk használni copilotokat is. Voltunk néhányan a cégből már olyan Microsoftos konferenciákon és előadásokon, ahol láttuk, hogy azért ezekkel a copilotokkal nagyon sok mindent meg lehet spórolni, vagy föl lehet gyorsítani. Lehet, hogy nem lesz a legtökéletesebb, és lehet, hogy de annyira jó alapokat, tehát a nullából a 80%-ig sokkal gyorsabban el lehet jutni, és hogy egy olyan analógiát hozzak, ez most ott tart, mint annak idején, amikor a Gary Kasparovot a Deep Blue legyőzte először, akkor néhány évre rá még több ilyen gép kialakult, és hát elég gyorsan eljutottak oda, hogy a gépek már a legnagyobb sakkmestereket is megverték. És ekkor kialakult egy olyan világbajnokság, amiben gépek játszottak gépek ellen, megmaradt az emberek játszanak emberek ellen világbajnokság, és létrehoztak egy harmadik sakkvilágbajnokságot, amit úgy is hívnak, hogy a Kentaurok világbajnoksága, ahol gépsegítette csapatok, emberi csapatok játszanak egymással, sakkoznak egymással, és nyilván nem kell előnöm a poént, hogy elég sokáig ezek a Kentaur csapatok voltak az erősebbek, mert kombinálták az emberi intuíciót, az emberi megérzést, azt, hogy az embernek van tudása is, és bizonyos negatív részeket a gép gondolkodásában, vagy a gépnek meg tud spórolni, vagy le tud vágni, hogy ez hülyeség,
Én most azt látom, hogy ilyen copilotok, ezek jelen pillanatban azoknak a cégeknek és azoknak a vállalkozásoknak, ahol ezt elkezdik használni, egy óriási előnyt fog adni a többiekhez képest. Gyorsabban, hatékonyabban tudnak dolgozni, több profit marad náluk, amit vissza tudnak forgatni az egyre drágább marketingre, amitből viszont kevesebb marad azoknál, akik ezt nem használják, tehát ők meg kevesebbet tudnak visszaforgatni, és itt egy ilyen szakadék kezd majd kialakulni azok között, akik ezt gyorsan implementálják, és jól ráéreznek a használatukra, azokhoz képest, akik meg ebben most lemaradnak. AI-jal generált tartalmak, vagy akármik, mondjuk képek, azok hogyan fejlődtek, és hogy ma már azért kísértetiesen jó dolgokat lehet csinálni. És ez a minőség, ez így be fog gyűrűzni, és ez lesz az új alapszint, ez lesz az új gagyi. És hogy vajon hol lesz az igazán mesterszint, és valószínűleg azok, akik ráéreznek ennek a technológiának a használatára, és nagyon ki tudják ezt majd promptolni, hogy úgy mondjam, vagy centizni, vagy nagyon jól megtanulják használni, azok meg ebből egy még nagyobb szintet fognak képviselni, és az elfogadható, és mindenki meg tudja csinálni szint, az most egy följebb fog lépni egy nagyot. Abszolút. Az, hogy legyen szöveg egy weboldalon, az már nem kunst. Az szerintem már hosszú évek óta nem az a szám, hogy valaki tud blogot létrehozni, hanem az, hogy tudunk olyan tartalmat létrehozni, ami mondjuk a nemzetközi színvonalon kiemelkedőnek számít, és azért ennek azt látjuk az ügyfeleinken keresztül mi is, hogy ennek a szintje évről évre magasodik, vagy emelkedik. Szint. Az, hogy tudunk létrehozni elfogadható tartalmat, az szül egy újabb problémát, vagy egy másik helyzetet, ne nevezzük problémának, de mondjuk egy biotech szintű és kaliberű cég nem engedheti meg magának, hogy gagyi dolgok legyenek a weboldalán, meg adott esetben még olyan dolgok is, ami nem igaz. Tehát, hogy van jogi környezet, van egy brandérték, és hogy létre tudunk hozni bármilyen tartalmat, de az nem kunst, hogy az önmagában nem érték, tehát hogy nekünk az kell, hogy jó tartalom legyen, és már nem a szövegek létrehozása a kunst, hanem az, hogy azok olyan szövegek legyenek, ami jogilag megfelel, a brandünket képviseli, értéket ad a usereknek, és hogy te hogy látod, hogy ezt hogyan lehet megugrani, vagy mi lesz ennek a jövője? Hát azt gondolom, hogy tehát nálunk, én azt tudom, hogy nálunk a biotechnél a jogi megfelelés ez egy óriási kihívás és probléma, és emiatt rendszeresen lassúk is vagyunk, és nem elképzelhetetlen egyébként, hogy ezt lehetne támogatni valamilyen mondjuk AI eszközökkel. Most így hirtelen az jutott eszembe, hogy azért a hivatalok is nagyon jók ma már, és fiatalok dolgoznak ott, még egy kicsi, és az ellenőrző hatóságoknál is ott lesznek ezek az AI eszközök, tehát hogy nem tudom. Most csak azt látom, hogy ezeket most el kell kezdeni használni. Ha kis cégek könnyebben és gyorsabb adoptációval tudják ezt használni, akkor nagyon könnyen utolérhetnek, vagy ránőhetnek egy nagyobb cégre, aki a belső szervezete miatt, a adoptálás lassúsága miatt ebben adott esetben lemarad. Másrészt eddig is probléma volt azokkal a weboldalakkal, akik tisztességtelen módon jöttek létre, és tisztességtelen módon üzleteltek, és addig üzleteltek így, amíg valami bejelentés, vagy valami alapján
rájuk nem szállt a hatóság, és föl nem számolták őket, és akkor viszont nyitottak újakat, és ugyanígy ezeknek az újaknak a nyitát, tehát ha megnézzük, hogy most a csalások, az internetes csalások, akár a adathalászat jellegű csalások hol tartanak, a nagymamás telefonhívásokkal vajon egy pár év múlva, vagy akár most, ha valaki ezt jól profin megcsinálná, meg tudnám különböztetni, hogy abban a FaceTime videóban nem a kisfiammal beszélgetek, hanem egy AI képpel. És lehet, hogy nagyon gyorsan oda fogunk jutni, hogy egy-két ilyen deepfake videót, ha megnézzük, nyilván ezekből azok kapnak publicitást, amik hihetők, és amik nagyon jól meg vannak csinálva, és lehet, hogy abba több munkaórát öltek, mint hogy ezekből lettek a mémek, és ezek lettek híresek, de hogy ezeket egyre könnyebb lesz megcsinálni, és ilyen szempontból egyre nehezebb lesz azt eldöntenünk, hogy mi magunk tudjuk-e, hogy mi a világ. Nemrég beszélgettem a Rab Árpáddal az internet jövőjéről, meg azt, hogy a mesterséges intelligencia hogyan változtatja meg az internetet. És ő azt mondta, hogy az, hogy AI-jal csinálunk dolgokat, az 10 év múlva olyan lesz, mint ha most azt mondanád, hogy az interneten keresek valamit. Szóval, hogy így annyira a mindennapjaink részévé fog válni, hogy ez nem lesz egy megkülönböztető erő. Lesznek azok, akik kimaradnak ebből, mint ahogy vannak mai napig cégek, akik nincsenek az interneten, vagy nagyon minimális marketinggel meg jelenléttel, és hogy valóban lesz az a réteg, aki ezt meg készségszinten fogja tudni használni, és ezt a nagy hatékonyságjavítást, amit egy ilyen eszköz biztosíthat, azzal tudnak majd élni. A Google kicsit lemaradt az AI versenybe, vagy a nyelvi modellek. Ezt nagyon nehéz egyébként megjósolni, vagy megmondani, mert most körülbelül olyan 1200 elérhető modell van, amire vagy rá lehet csatlakozni, és API-n keresztül lehet őket használni, vagy te magad le tudod őket, a kisebbeket tölteni, és attól függ, milyen és mennyi géped van, tudod őket használni, és ezek között van legalább 150 olyan cég, akinek bármikor berobbanhat valami olyan fejlesztés, ami ezt még felborítja, és itt majd igazából az lesz a kérdés, hogy ki az, aki ezeket gyorsan föl tudja vásárolni, és A. el tudja takarítani a szintérről, B. mennyi időre tudja eltakarítani a szintérről, C. milyen gyorsan tudja a saját működésébe beintegrálni. Most az látszik, hogy jó szoftveres cégként, vagy egyre jobb szoftveres cégként a Microsoft ennek a szoftvernek, vagy ennek a technológiának így sikerült, hogy az élére álljon, de az egy nagy kérdés, hogy a Microsoftnak nincs a DNS-ébe, hogy hirdetést tudjon eladni, legalábbis az elmúlt közel 50 évben ez még nem jött össze nekik egyszer se, és hát igazából most se látszik, hogy a fenébe lesz monetizálva igazán majd a ChatGPT, mert az nagyon szép és nagyon jó, hogy mindent megcsinál, de miből és meddig, és az egy kérdés lesz, hogy ki tudja ezt monetizálni, és lehet, hogy a Google előbb fog tudni ebből valamit monetizálni, illetve hát jól látszik, hogy azért vannak még nagy versenytársak, akik meg egyáltalán nem abba gondolkoznak, hogy ezt monetizálják, hanem hogy valahogy a platformjaikba, a már most is zárt platformjaikba építsék, lásd Apple. Hát, hogy igazából a Microsoftnak a Copilot, különböző Copilotjai, ott is igazából egy előfizetéses rendszert még vonzóbbá tud tenni. Az modell. Az se egy rossz modell. A 287 Copilotból, amennyit most eddig csináltak a Microsoft különböző termékeihez, mondjuk olyan 7 az, ami tűrhetően működik. Biztos ez exponenciálisan fog majd javulni, viszont a monetizálásából még a Microsoft jelenlegi számaiban ebből semmi nem látszik. Tehát, hogy a Copilotokért még nagyon kevesen fizetnek. Ha ingyen ott van, akkor persze nagyon jó, de hogy vajon ezért fogunk-e fizetni, hogy ezt nap mint nap használjuk. És nyilván biztos lesznek olyan területek, például mi a programozóink ezt évek óta a GitHub Copilotot folyamatosan használják, egyre jobb és egyre intenzív, tehát hogy egyre többet
használják, de hogy azért ez egy olyan kis rétege a fizetőközönségnek, ami a PPC csitrilliárdokhoz képest nagyon picibe mérhető. Igen, a Google ugye a világ egyik legnagyobb technológiai vállalata, az árbevételének a masszív része az a fizetett hirdetésekből jön, tehát kvázi a Google ellen érdekelt abban, hogy változás legyen ezen a területen. Te mit látsz ebben, hogy ezt hogy lehet, vagy hogy tudna ebben jól manőverezni, vagy mit jósolsz, hogy ennek mi lesz a jövője, amíg késleltetni tudja, vagy hogyan fog ez átalakulni? Fogalmam sincs, nem tudom. Nem vagyok ennyire jó jósló, és ennyit nem olvastam ebben a témában, hogy vajon a Google-nek mi lehet a zsebébe, és lehet, hogy aki olvasott erről sokat, az is félre fogja nézni, hogy olyan gyorsan történnek itt majd változások, hogy ezt most nagyon nehéz szerintem megmondani. Még szakértők sem biztos, hogy itt egy pontos forecastra mernek vállalkozni, hogy mi fog történni. Az igazán jó az lenne, és ott lesz az igazi változás, hogyha ezt hanggal tudjuk vezérelni. Tehát ha nem kell pötyögnöm semmit sem, hanem elmondom, hogy ezt és ezt szeretném, és erre itt kapom a választ. Egy kicsit témát váltva, vagy egy kicsit tovább menve a gondolatmeneten, te a Biotech USA-nál most ugye a adatokért, adatelemzésért felelős vezető vagy. Az adatok mennyire kísérték végig a karrieredet, mennyire adat alapon hoztál régebben döntéseket? Hát mindig is. Ugye eredeti szakmámat tekintve én programozó vagyok, abban is adatbázisokkal foglalkoztam sokáig, tehát egy időben saját magam fejlesztettem a kis vállalatirányítási rendszerünket, csak rá kellett döbbennem arra, hogy egymagam sose fogok tudni egy SAP-t lefejleszteni, tehát érdemesebb megvenni az SAP-t, mint az én időmet erre elpazarolni, vagy fölvenni erre kollégákat, és beletenni a fejlesztésbe az időt. De nagyon sok adattal, én jó magam mindig is sok adattal dolgoztam. Amikor a Biotechhez kerültem, akkor a Biotechben még ilyen induló félbe volt egyáltalán a digitalizáció, tehát a Biotech egyáltalán nem volt egy digitális vállalat. Mi az árbevételünk 60-70%-át azt B2B szerezzük, egy jó részét a világ 100 országából. Az, hogy van 400 saját üzletünk és 60-valahány weboldalunk, ahol értékesítünk is, ez még jelen pillanatban is egy kisebb része, nem side business ma már, és a növekvő része nyilván az üzletünknek, de nekünk a világban járó kereskedőink a fő értékesítési csatornánk évtizedek óta, és egy pár éve elindult az, hogy akkor ezt próbáljuk meg digitalizálni. Viszonylag későn vezettünk be egy CRM rendszert, 2-3 éve, de azóta, mióta ez elindult, azóta egyre intenzívebben használjuk az adatokat, és már nagyon sok döntésünk adatalapú. Én azt gondolom, hogy a családi tulajdonú vállalkozások korlátozottan képesek adatalapúak lenni azért, mert minden döntés mögött ott van a személy, hiszen például egy marketing kampányhoz a Lévai családnak adni kell a nevét. Tehát őt fogják vele azonosítani, ha nem régen volt egy Szájtekes kampányunk, a célközönségnek nagyon tetszett, de nénik följelentettek minket, és fölhívták az ügyfélszolgálatot, hogy ezt a kidüllett szemű testépítőt miért kell neki néznie a Kálvin téren az óriás plakáton, és hát nyilván egy ilyen döntésben az, hogy ehhez, ha adatokkal ki is mutatjuk, a végén ehhez valakinek személyként adni kell a nevét. Tehát a családi tulajdonú vállalkozások ilyen szempontból egy picit mindig is bennük lesz ez a mi az, amit bemerünk vállalni része a döntésnek. A nagyobb cégek ebbe lehet, hogy előnyben lesznek, de nem is biztos, hogy mindig előnyben lesznek. Erre egy múltkori előadásomban hoznék egy példát.
egy Martin Lindström nevű űrge írt egy könyvet, az a könyvnek a cím, hogy Small Data. A Big Data korában ő azt mondja, hogy a dolgok nagyon sokszor a pici részletekben vannak, a kis adatokban. Ez az űrge azzal foglalkozik, hogy családokhoz ül be, oda a nappaliukba, a gyerekszobába, a konyhájukba, megnézi, hogy milyen hűtőmágneseik vannak, és lehetőleg több ilyen családhoz is beül, jegyzetel, majd ezeket a jegyzeteket hazaviszi, a csapatával kielemzi, és valamilyen következtetéseket von le. Az egyik ilyen következtetése az a 2000-es években a Legónak született. A Lego már akkor is egy közel 100 éves vagy 100 éves cég volt, és itt szépen mentek fölfelé a számaik évről évre, és volt egy 150 fős adatelemző osztályuk. Ez az osztály mindenre is reagált. Tehát ha valamit a Facebookon 1000-en lájkoltak, akkor erre program jött létre a cégben, hogy fogunk erre reagálni, mit fogunk csinálni, mi lesz más, mi lesz ez. És az adatelemző osztály azt hozta elő, hogy minden kutatás, minden azt mutatja, hogy a közönségnek az attention span, vagy az odafigyelési képessége az csökken, és néhány éve az volt a mantra, hogy a Facebook vagy TikTok videóidnak az első 5 másodperce számít, ha ott nem fogtad meg, akkor a többi az semmi, továbblapozták, semmit nem ér az egész. Erre kell optimalizálni, hogy tudunk valakit a lehető legrövidebb idő alatt megfogni, azért, mert az emberek attention spanje csökken. Na most teszem föl a kérdést, akkor miért van az, hogy a Netflixen, hogy mondják ezt jól magyarul, hogy binge-watcholunk egy sorozatot 24 óránál? Tehát bemegyünk, Game of Thrones első 2 évad 24 óra, és 24 óráig ott ülünk és néz. Akkor most csökken az attention span? Vagy mégiscsak van olyan helyzet, amikor nem? Vagy mondok egy másik példát, a Sam Harris és a Peterson, aki írta ezt a 12 törvénye nem tudom mire, ezt a Magyarországon is elhíresült könyvet, ugye nálunk a Peterson különben is nagyon kedveljük és szeretjük, mert a jobboldali gondolkozó, a Sam Harris meg ezzel szemben a liberális gondolkozó. Van nekik, illetve hát volt egy hakniuk, hogy ketten körbejárták a világot, és kiültek egy színpadra, így mint te meg én, 2 ilyen fotelba, egy-egy itallal, arra nem emlékszem, szerintem szivarozni nem szivaroztak, de kiültek, és 2,5-3,5 órát beszélgettek, vitáztak egymással, majd utána a közönség kérdezett. Onnan tudok erről, hogy a fiam Angliában él, és mondta, hogy lesz ez a vita Londonban, és hogy nem akarok-e kimenni, és mondom, fú, de szívesen kimennék. És mondta, hogy egy probléma van, hogy 250 font a jegy. Mondom, azt egy kicsikét sok. Azt mondta, hogy az O2 arénában van, és 10 000 ember ül ott. Nem lehet már, ha most nem veszem meg, nem kapok rá jegyet. Hogy a fenébe van az? Ha csökken az attention span, akkor 10 000 ember 250 fontot kifizet azért, hogy 3,5 órát ott üljön, és 2 öreg fószert hallgasson beszélgetni? Valami nem stimmel. Azt mondta a Martin Lindström, hogy szerinte a Legóban már elkezdték rendelni az új fröccsöntőt, csináljunk nagyobb legókat. A gyerekek nem tudnak odafigyelni, a kis legóknak semmi értelme nincsen, ne pici legókat csináljunk nagyobb legókat. Ez egy óriási döntés, mert át kell állítani az egész gyártási mindent, és azt mondta ez az űrge, hogy szerintem meg nincs igazatok. Szerintem meg pont fordítva van, kisebb legókat kell csinálni, sőt, nagyobbakat, több alkatrésszel. És az ő hatására azonosították a Lego azóta is legprofitábilisabb szegmensét, ügyfélszegmensét, amit úgy hívnak, hogy AFOL, Adult Fans of Lego. A Lego felnőtt szerelmesei. A faszi ott ült bent a családoknál, és arra lett figyelmes, hogy a legókkal nem a gyerekek játszanak csak. Ők is egy kicsit, egy rövid ideig, ameddig oda tudnak rá figyelni, meg ameddig De néhányan beleszerettek a Legóba, és 30 évvel azután, hogy volt nekik Legójuk, vesznek ilyen nagy Legókat, Bentley, meg Star Wars, meg nem tudom, ilyen kocka konferenciákon, például a Microsoft egyik konferenciáján is ilyen nagy Star Wars Legót lehet nyerni, és mindenki azon izgul, hogy ki fogja megnyerni a legnagyobb Star Wars Legót. Egy csomó idősebb fogyasztó
az otthon nagy legókat csinál. Nekem van egy Szegeden egy kollégám, aki ilyen legókat rak össze, és utána az eBay-re fölteszi, és többért adja el, mint amennyiért vette őket, úgy, hogy össze vannak rakva. És ez egyébként a Lego legfizetőképesebb közönsége, akin a legmagasabb profitrátát tudják csinálni. Tehát, hogy nem mindig a big data-ba van az igazi következtetés, néha azért szükség van valami más meglátásra is, hogy a large language modellek ezeket a meglátásokat kiköpik-e, vagy mikor köpik ki, úgy, hogy miközben tudjuk, hogy nincs bennük tudás. Például az egyik ilyen tipikus, most már kiszedték a ChatGPT-ből, de egy fél évvel ezelőtt még benne volt. Ha fölteszed a kérdést a ChatGPT-nek, hogy mennyi 10 plusz 5, akkor kiírja, hogy 10 plusz 5 egyenlő 15. Visszaírod neki egy promptban, hogy nem, rosszul tudod, 10 plusz 5 az 25. Megkérdezed tőle, hogy mennyi 10 plusz 5, visszaírja, hogy 25. Megkérdezed tőle, hogy biztos vagy benne? Elkezdi indokolni, hogy miért. És egyre agresszívebben kezd el válaszolni, hogy miért. Nyilván azért, mert a large language modellekbe a beadott kérdést úgynevezett tokenekké alakítjuk, megvan, hogy melyik nyelv milyen számú tokenné alakítható. Vannak olyan nyelvek, amik nagyon sok számú tokenné, az angol nyelv az a legjobb, az a legkevesebb számú tokenné alakítható, és ők ezeknek a tokeneknek az egymás utáni előfordulását különböző vektoros keresésekben ez alapján adja ki az eredményt. Tehát valóban nincs benne a tudás, hogy azt pontosan tudja, hogy de 10 plusz 5 az 15. Akármit mondasz, az már pedig annyi. Szóval, hogy ez az ilyen intuíció jellegű megérzés vagy meglátás mikor lesz benne egy ilyen AI modellbe, azt most még én nem tudom megmondani, és szerintem még a szakértők is ezt csak így helyjel közzel gondolják megoldhatónak, de amilyen gyorsan fejlődik ez a technológia, nem kizárt, hogy előbb-utóbb ide is eljutunk, és ez az előbb-utóbb előbb lesz, mint ahogy mi azt gondoljuk. Nagyon érdekes. A biotechnél ilyen small data alapon találtál már ilyen felismerést? Nem small data, de nyilván amikor adatokat elemzel, akkor is sűrűn bekövetkezik az, hogy az első összefüggés, amit észreveszel, az megvan, kész, és ott hajlamos vagy ott megragadni, hogy akkor ez itt megvan, itt az összefüggés. Egyik ilyen összefüggés, hogy például Kisvárdán, ami egy jelentéktelen kisváros Észak-Magyarországon, miért nagyobb a kosárérték a boltunkban, mint a Corvin közben? De nem kicsivel. Kisvárdán az átlagos kosárérték 21 000 forint, a Corvin közben meg az összes bolt közül majdnem a legalacsonyabb 9 000 forint. Az átlagunk az 10-valahány ezer, ott meg 9 000. De vannak hetek, amikor csak 7 000. És hogy hát miért? És nyilván egy pici gondolkozással rá lehet jönni, hogy a Corvin közben a sok átmenő ember vesz egy csomó apróságot, Kisvárdán meg az a szokás, hogy amikor megkaptam a havi fizetésemet, akkor bemegyek a boltba, megveszem a gyúróport, hazaviszem, és majd következő hónapban megyek legközelebb. És ezért nyilván az egybevásárlásból nagyobb kosárérték jön ki. Akkor nem csoportosítottátok át a marketinget? A marketing büdzsét a sokkal jobb kisvárdai közönségre, igen. Okay. Változik folyamatosan a marketing mix. Te mit látsz most, meg mit jósolsz a következő néhány évre, hogy mik a marketing trendjei? Abban a környezetben, amit itt minden oldalról már megpróbáltunk körbejárni, hogy minden csak performance marketing, ebben a környezetben, és erre néhány óriás szereplő nagyon könnyen rájátszik. Itt a hirdetési költségek el fognak indulni fölfelé, el is indultak fölfelé, akár egy Temu miatt, akár a belépő Allegro miatt, akár tehát a nagyobb szereplők fölfelé fogják tolni a közvetlen PPC költségeket, ami oda fog vezetni, hogy a kisebbek ezt nem biztos, hogy ki fogják tudni fizetni, tehát valahogy margint kell növelniük, és a másik oldalról egy másik dolgot is bebizonyított a Temu, hogy az ellátási láncok rövidülésével
a nagyok árrése az még hatékonyabban csökkenthető. Tehát ma már a Temu úgy tud piacra lépni egy olyan jelentéktelen országban a világszinten, mint Magyarország, de ilyen fura nyelvet beszélnek, vagy mondok egy még jelentéktelenebbet, Bulgária, ahol Cirill betűvel írnak, ki a fene tud Cirill betűkkel írni, meg nem kell. Egy megfelelő AI eszközzel, egy megfelelő túllal megcsinálom, és ha 80%-ban jó, akkor azzal, hogy az én áraim olcsóbbak tudnak lenni, mert az ellátási láncot rövidítem, olyan előre teszek szert, ami a kicsik játékterét nagyon megnehezíti, és ez egy ilyen spirálba fog menni. Tehát a klasszikus kereskedő, mint olyan, az egy kihaló félbe lévő genom a vállalkozások körében. Én azt gondolom, hogy ilyen szempontból átalakulások lesznek. Új kisvállalkozást nyitni lehet, hogy nehezebb lesz. El fognak ezek a dolgok tolódni a szolgáltatások irányába, de a szolgáltatásokban is, ahogy a Dan Sullivan fogalmaz, commoditization, tehát minden tömegcikké tud válni, a digitális jellegű szolgáltatások is tömegcikké tudnak válni. Ami most még egyenlőre nem tud tömegcikké válni, a kézműves történet. Főleg akkor, hogyha van olyan közönséged, aki értékeli ezt a kézműves történetet. Például a barbershop az most még nem működik robotokkal, majd ha a robotok megjelennek és gyorsabban és jobban vágnak és éjszaka is dolgoznak, akkor lehet, hogy a barbershopoknak is el kell ezen dolgozni, de az olyan jellegű szolgáltatások, ahol valamilyen fizikai munkát, fizikai melót bele kell tenni, azok szerintem most még egy ideig így előnyben vannak. Egyik programozó mondta, hogy miután így látta működésben a Copilotot, hogy lehet, hogy rossz lóra tett, hogy átjött BI-ba, mert mégiscsak az asztalos tanfolyamot kellett volna beírni, mert... Ezt ugye a vállalkozások szempontjából értem, a marketing szempontjából, tehát az, hogy a fizetett hirdetések drágulnak, vagy hát a nagyon nagy szereplőknek kedveznek. Te mit látsz, hogy egy KKV szinten, vagy akár nagyvállalati szinten, egy biotech szinten? Az üzenet egyre fontosabb lesz. Tehát visszakanyarodunk oda, hogy a marketingben a marketing lesz az igazán fontos. Hogyan tudok én egy nagyon jó üzenetet csinálni, hogyan tudom azt a gondolatot átültetni a vevők fejébe, hogy valamiért ez a termék nekem kell. Hogyan tudnak az influencereim olyan tartalmakat csinálni, ami nem csak felmutatok egy kuponkódot, mert ezt mindenki meg tudja csinálni, hanem hogyan tudnak olyan bevonódást elérni a követőiknél, akik valahogyan valamiért elhiszik, hogy az, amit ő használ, az nekik is jó lenne, azt ők is akarják használni. Szerintem ezek az üzenetek lesznek a következőben, vagy mostanában a döntőek. Tehát akik ezekben jók, azok szerintem most egy előnyre tudnak szert tenni a csak csupán konverzió alapú, PPC alapú megközelítéshez képest. Tehát akkor... Hogy ezt hogyan lehet mérni, az már egy másik kérdés, hogy ehhez meg újfent nincs meg a mérésünk, a pontos mérésünk, a csak exakt adatpont alapjáni mérésünk. Izgalmas idők előtt állunk. Robi, nagyon köszönöm szépen a beszélgetést. Én köszönöm. Köszönöm szépen, hogy a mai alkalommal is velünk tartottatok. Számomra egy mindenképpen tartalmas és izgalmas beszélgetés volt, és hogyha szeretnétek hasonló tartalmakat fogyasztani, akkor kövessetek minket.